Buonasera a tutti, mettetevi le cuffie perché parlerò in ungherese. Jó estét kívánok mindenkinek! Igyekszem főtitkár úr kérését betartani, és 5 percben a legfontosabb dolgokat ismertetni önökkel. Demográfiáról beszélünk, akkor az első 3 pillérét el kell mondanunk a kihívásnak, amellyel jelenleg szembesülünk, az az előregedő társadalom, az alacsony születési ráták és az egyenlőtlen városi-vidéki lakosság eloszlás. És ezeket boncolgathatnánk, hogyha lenne időnk rá, ebbe most én nem megyek bele, brain drain, agyelszívás, vagy a vidéki szolgáltatások hiánya viszi-e a fiatalokat a városi térségekbe. Megpróbálnám ezt mezőgazdasági vetületét vizsgálni ennek. Na most az első pillért, ha nézzük, az előregedő társadalom, előregedő népesség, amit itt a kolléganő említett, moderátor hölgy, hogy valóban a 11%-a mindösszesen a gazdálkodóknak fiatalabb, mint 40 éves. És tudják, hogy mennyi az agrárgazdálkodóknak az átlag életkora az Európai Unióban? 57 év. Tehát ebből láthatjuk, hogyha 10-ből mindösszesen egy gazdálkodót találunk, aki 40 év alatti, hogy itt nagyon nagy bajok vannak, és hogyha ezen nem változtatunk, akkor gyakorlatilag a vidéki lakosság menthetetlenül előregszik, a fiatalok a városba költöznek, és ezzel együtt eltűnik a falvakból, a községekből az a tudás, az a közösség és az a kötődés, amely a földhöz kapcsolódik. És a mezőgazdaság az nem pusztán a földeket jelenti, hanem én azt gondolom, hogy identitást is jelent, kultúrát és közösségformáló erőt is jelent egyben. Tehát nem pusztán ágazat, hanem egyfajta értékrend is egyben. Nem beszélve arról, hogy szolgálat is, azt gondolom, a természet, a családunk megbecsülése és a közösségünk iránt. Na és akkor mit látunk most? Azt látjuk, hogy a fiatalok valami miatt nem választják ezt a pályát. És miért nem választják? Talán azért, mert nem látják benne a jövőt. Na és szerintem ez a mi feladatunk, hogy mutassunk egy jövőt, megmutassuk azt, hogy a Föld nem pusztán a múltat jelenti, a kedves történeteket nagyszüleinktől, hanem jelenti bizony a jövőt is. Na oké, akkor ezt megállapítottuk, na de hogyan érjük el mindezt? Vagy egyáltalán megpróbáljunk tenni valamit, vagy dönthetünk úgy is, hogy tétlenül szemléljük a vidék demográfiai hanyatlását, de ha nem így döntünk, akkor cselekednünk kell. A mezőgazdaság fenntartása és megújítása azt gondolom egyenlő Európa önazonosságának a megőrzésével. A hogyanra én 3 ötletet dobnék fel önöknek. Az első a fiatal gazdálkodók támogatása. Hogyan valósulhat ez meg? Azt gondolom, hogy föld hozzáféréssel, megfelelő támogatási rendszerrel, kedvezményes hitelkonstrukciókkal. Másodszorban az oktatás és az agrotechnológia, agrotech fejlesztésével, amely nem csak technológiai fejlesztést jelent, a digitalizációt, vagy a precíziós öntözést, a drónok használatát. Na és már is ott tartunk, hogy ez trendi, ez vonzó lehet. Amikor drónokról beszélünk, adatbázisokról, digitális mezőgazdaságról beszélünk. Hanem nagyon fontos a mentorálás is, amit mi Magyarországon a duális képzésnél már látunk, amikor a fiatal középiskolás tanulók már autógyárban kezdenek dolgozni, és gyakorlatilag az ő szemléletüket is formálják. Na azt gondolom, hogy ez lehetne egy út a mezőgazdaságban is, amikor az agrárképzésben elkezdünk valami hasonlót. És harmadsorban azt mondanám, hogy a vidékfejlesztés és az életminőség javítása, az a feladatunk. Tehát ha vidék versenyképes alternatíva lesz, akkor a vidéki életforma egy választás is lehet. Nem pusztán kényszer. Tehát azt gondolom, hogy egy közös fellépésre van szükség Európai Uniós szinten, mert szükség van egy Európai Uniós generációváltásban, amikor az Európai Uniós régiók gazdálkodóiról beszélünk. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.